Gondoltál már arra, hogy a szavaidnak mekkora ereje van? Képzeld el, hogy képes vagy percek alatt átalakítani a valóságodat. Louise Hay, a manifestáció művészetének igazi mestere azt tanítja, hogy minden bennünk kezdődik. Igen, jól hallottad. Amit mondasz, gondolsz és érzel, olyan módon alakítja az életedet, amit el sem tudsz képzelni. Most képzeld el, ha azt mondanám, hogy létezik egy módszer, egy technika, amely felgyorsíthatja ezt a megnyilvánulási folyamatot? Egy egyszerű gyakorlat, amely megnyitja az ajtókat a bőség, a szeretet és a siker előtt, amire annyira vágysz. Mit érzel, ha erre gondolsz? Hidegrázás a gyomrodban? Várakozást? Ez a te felhívásod a cselekvésre. Mi lenne, ha azt mondanám, hogy azzal, hogy megváltoztatod az önmagaddal való kommunikációdat, erőteljes kapcsolatot teremthetsz az univerzummal? Gondolj valamire, amire mélyen vágysz. És mi lenne, ha azt mondanám, hogy a kulcs ehhez benned van, a saját szavaidban? Készülj fel arra, hogy belevágj ebbe az átalakító univerzumba, ahol minden gondolat és minden megerősítés az új valóságoddá válhat. Az azonnali manifestáció utazása most kezdődik. Az azonnali manifestáció alapelvei ismered azt a pillanatot, amikor megállsz és átgondolod, mi minden történik az életedben. Néha azon kapom magam, hogy elgondolkodom azon, hogy valójában minden a saját gondolataim és érzelmeim eredménye. A gondolat, hogy a valóságunkat az alakítja, amit gondolunk, lenyűgöző, nem igaz? Amikor ezt kezdem megérteni, rájövök, hogy egy hatalmas eszköz van a kezemben. Olyan, mintha egy ecsetet tartanék a kezemben, készen arra, hogy az életem vásznát úgy fessem meg, ahogyan én akarom. Az azonnali manifestáció azt sugallja, hogy ha sikerül összehangolnunk a gondolatainkat és az érzelmeinket azzal, amit igazán akarunk, akkor szinte varázslatos módon képesek vagyunk ezeket a dolgokat a valóságunkba hozni. Közvetlen kapcsolat van a között, amit érzünk és amit megtapasztalunk. Néha azon kapom magam, hogy azt gondolom, ha akarok valamit, akkor tényleg el kell hinnem, hogy lehetséges. És ez mindent megváltoztat. A hit olyan, mint egy ház alapja, nélküle minden összeomlik. Amikor elkezdem alkalmazni ezeket az elveket az életemben, rájövök, hogy a változás nem csak külsőleg, hanem belsőleg is történik. Elkezdem megszüntetni a korlátozó hiedelmeket, és elfogadom azt a gondolatot, hogy mindent megérdemlek, amit akarok. Ez egy folyamat, amely gyakorlatot és türelmet igényel, de amikor kezdem látni az eredményeket, a motivációm csak nő. Az az érzés, hogy én alakíthatom az életemet, hihetetlenül erőt ad. És ez még nem minden. Az azonnali manifestáció megtanít minket arra is, hogy milyen fontos a jelenben élni. Gyakran annyira elmerülünk a múltban, vagy annyira aggódunk a jövő miatt, hogy elfelejtjük élvezni az itt és mostot. Amikor nem felejtem el, hogy jelen legyek, olyan, mintha a lehetőségek végtelen forrásához férnék hozzá. A tudatosságnak ebben a terében kezdenek igazán áramlani a dolgok. Végül érdekes megjegyezni, hogy nem vagyunk egyedül ezen az úton. Minden gondolatunk és érzésünk nem csak a valóságunkra van hatással, hanem a körülöttünk lévő emberekre is. Amikor megváltoztatom a belső rezgésemet, végül negatív vagy pozitív hatást gyakorolok a körülöttem lévőkre. Ettől úgy érzem, hogy valami nagyobb dolog része vagyok, mintha mindannyian egy nagyszerű energiaszövetben kapcsolódnánk egymáshoz. Az önmegerősítés szerepe, amikor az elménk átprogramozásáról beszélünk, az egyik leghatásosabb eszköz, amit találtam, az önmegerősítés. A pozitív megerősítések. Eleinte szkeptikus voltam. Hogyan tudna néhány szó ismételgetése bármit is megváltoztatni az életemben? Gondolom. De idővel rájöttem, hogy ezek a szavak olyanok, mint a magok, amelyeket elültetünk a tudatalattinkban. És mint minden növénynek, ezeknek is gondoskodásra és következetességre van szükségük ahhoz, hogy virágozzanak. A megerősítések készítése napi rituálévá vált számomra. Minden reggel, amikor felébredek, belenézek a tükörbe,
és hangosan kimondom, hogy mit szeretnék érezni és vonzani. Elég vagyok, megérdemlem a szeretetet, bőséget vonzok. Egyszerűen hangzik, de ahogy ezeket a mondatokat ismételgetem, belső változást érzek. Olyan, mintha minden egyes szó egy csepp tinta lenne, amely kitölti az elmémben lévő üres helyeket, amelyeket korábban kétségek és félelmek töltöttek ki. Érdekes, hogy az önmegerősítések hogyan segítenek abban is, hogy új narratívát hozzunk létre önmagunkról. Ahelyett, hogy kudarcaink vagy negatív tapasztalataink alapján határoznánk meg magunkat, új fényben kezdjük látni magunkat. Ez nem azt jelenti, hogy figyelmen kívül hagyjuk a kihívásainkat, hanem a növekedés lehetőségévé alakítjuk őket. Amikor megengedem magamnak, hogy a legjobbat lássam magamban, a lehetőségek végtelenné válnak. Ráadásul a pozitív megerősítések védőpajzsként működnek. Amikor a külvilág megpróbál negatívan hatni rám, eszembe jutnak a megerősítéseim, és erőt merítek ahhoz, hogy ellenálljak. Olyan, mintha egy biztonságos helyet építettem volna magamban, ahol menedéket találhatok, és emlékezhetek az értékemre. Ez a gyakorlat életem egyik alappillérévé vált, amely elengedhetetlen az önbecsülésem és az önbizalmam fenntartásához. Röviden, az önmegerősítés egy felhívás arra, hogy írjuk újra a történetet, amit magunknak mondunk. Ez egy napi emlékeztető arra, hogy mi vagyunk a saját életünk szerzői. És ezáltal rájövünk, hogy hatalmunkban áll olyan valóságot teremteni, amely rezonál legmélyebb vágyainkkal. Ez felszabadító. Kapcsolat az elme és a test között az egyik fogalom, amely Louise Hay filozófiájában a legnagyobb hatással volt rám, az elme és a test közötti kapcsolat. Néha azon kapom magam, hogy azon gondolkodom, hogy az érzelmeink valójában fizikailag is megnyilvánulhatnak. Észrevetted már, hogy amikor stresszesek vagy szorongóak vagyunk, a testünk is reagál? Mintha állandó beszélgetés zajlana a között, ahogyan érezzük magunkat és ahogyan fizikailag érezzük magunkat. Ez a felismerés az önismeret és az öngondoskodás útján vezetett. Ahogy elkezdtem felfedezni ezt a kapcsolatot, rájöttem, hogy a testi jólét elősegítése érdekében mennyire fontos a mentális egészségemmel való törődés. Az, hogy mit gondolok és érzek, nem csupán filozófia kérdése volt, közvetlenül összefüggött az egészségemmel. Amikor azonosítottam a bennem élő negatív hiedelmeket, rájöttem, hogy ezek fizikai fájdalomban és kellemetlenségben nyilvánulnak meg. Olyan volt, mintha a testem figyelemért kiáltana, és arra kérne, hogy nézzek befelé. Az egyik gyakorlat, amit bevezettem, a meditáció volt, ami segít megnyugtatni az elmémet és meghallgatni a testemet. A csend ezen pillanatai alatt kezdek rájönni, hol tartom a feszültséget, és hogyan tudom feloldani azt. Ez egy átalakító folyamat. Azáltal, hogy felismertem az elme és a test közötti kapcsolatot, megtanultam tisztelni a testemet, mint szövetségest, nem pedig mint ellenséget. Emellett a hála gyakorlása is alapvető fontosságú volt. Azáltal, hogy hálás vagyok azért, amit a testem minden nap tesz értem, képes vagyok szeretetteljesebb kapcsolatot kialakítani vele. Hiszem, hogy amikor értékeljük azt, amink van, ez tükröződik az egészségünkben és a jólétünkben. Ez a kapcsolat egy pozitív körforgássá válik. Azáltal, hogy vigyázok az elmémre, vigyázok a testemre, és fordítva. Végül felszabadító felismerni, hogy hatalmunkban áll megváltoztatni ezt a dinamikát. A pozitív gondolatok és érzelmek ápolásával jelentősen befolyásolhatom az egészségemet. Ez nem csak az életminőségemet javítja, hanem segít abban is, hogy teljesebben és tudatosabban éljek. Ez az önismereti utazás, amelyet az elme és a test közötti kapcsolat nyújt, kétségtelenül az egyik legnagyobb ajándék, amelyet magunknak adhatunk. Vizualizációs technikák. Amikor elkezdtem felfedezni a vizualizációs technikákat, rájöttem, hogy milyen erőteljesek lehetnek. Emlékszem egy gyakorlatra, amikor leültem egy csendes helyen, becsuktam a szemem, és részletesen elképzeltem mindent, amit akartam. A lényeg az volt, hogy ne csak vizualizáljam az elérést, hanem érezzem, milyen lenne abban a pillanatban lenni. Olyan volt, mintha valóban átélném. A színek, az illatok, az érzelmek,
minden olyan élővé vált. Vannak különböző irányított gyakorlatok, amelyek segíthetnek ebben a folyamatban. Átalakító élményt jelent, ha meghallgatunk egy felvételt, amelyen egy lágy, barátságos hang vezet végig minket a siker és a boldogság forgatókönyvén. Néha olyan, mintha az elmém szabadon elkalandozhatna a leghihetetlenebb helyekre. Hagyom, hogy a képzeletem szárnyaljon, és létrehozok egy privát filmet, amelyben én vagyok a főszereplő. Ez felszabadító. Egy másik technika, amit felfedeztem, hogy létrehozok egy vizualizációs táblát. Igen, kivágtam a céljaimat jelképező képeket és szavakat, és felragasztottam őket egy kartonlapra. Ezt a táblát olyan helyre tettem, ahol minden nap láthattam, és minden alkalommal, amikor ránéztem, a beteljesülés rohamát éreztem. Bámulatos, hogy az elménk hogyan képes kapcsolatokat teremteni és vonzani azt, amit vizualizálunk. A kreatív gyakorlatok is nagyon hatékonyak. Ismered azt a pillanatot, amikor felteszed a zenét, amit szeretsz, és elkezdesz táncolni vagy festeni? Gyakran használom ezeket a pillanatokat arra, hogy vizualizáljam a vágyaimat, miközben hagyom, hogy magával ragadjon a kreativitás. A pozitív energia áramlik, és olyan, mintha a rezgésemet összehangolnám azzal, amit meg akarok nyilvánítani. Lényegében a vizualizáció az elme átprogramozásának egy módja. Rendszeres gyakorlásával rájöttem, hogy az életszemléletem kezdett megváltozni. Magabiztosabbnak és a céljaimhoz kötöttebbnek éreztem magam. Mintha minden egyes gyakorlattal megerősödne bennem a hit, hogy minden lehetséges. A megbocsátás hatása a megbocsátásról beszélni annyit tesz, mint egy mély és gyakran bonyolult témát érinteni. Sokáig tartott, mire megértettem ennek a folyamatnak a fontosságát, mind mások, mind magam számára. Megtanultam, hogy a megbocsátás nem arról szól, hogy feloldozunk valakit a tettei alól, hanem arról, hogy megszabaduljak az engem visszatartó érzelmi béklyóktól. Amikor végül úgy döntöttem, hogy megbocsátok, olyan volt, mintha egy hatalmas súlyt levettek volna a hátamról. Megbocsátani magamnak az egyik legnehezebb lépés volt, de egyben a legfelszabadítóbb is. Régebben a múltban hozott döntéseim miatt bűntudat és megbánás terhét cipeltem. Azzal, hogy megengedtem magamnak, hogy megbocsássak és elfogadjam, hogy hibáztam, elkezdtem teret engedni a szeretetnek és az együttérzésnek önmagam iránt. Ez a belső változás vízválasztó volt, és lehetővé tette számomra, hogy teljesen új módon lássam magam. A megbocsátás másokra is kiterjed. A sérelmek és sérelmek elengedésével rájöttem, hogy nem csak magamat gyógyítom meg, hanem a körülöttem lévő kapcsolatokat is. Könnyedséggel jár, amikor úgy döntesz, hogy elengeded a múlt kötelékeit. Olyan szabadságérzetet tapasztaltam, amelyet korábban nem ismertem, és ez tükröződött abban, ahogyan az emberekkel viszonyultam, több empátiát és megértést hozott. Az egyik technika, amit a megbocsátás elősegítésére használtam, az írás volt. Olyan leveleket írtam, amelyeket még soha nem küldtem el, kifejezve mindent, amit éreztem. Fájdalmaim és érzéseim szavakba öntése katartikus folyamat volt. A végén elégettem a levelet a felszabadulás szimbólumaként. Ez segített elengedni azt, ami visszatartott, és tovább lépni. A megbocsátás gyakorlása a megnyilvánulási utam lényeges részévé vált. Az érzelmi blokkok feloldásával rájöttem, hogy sokkal nyitottabb vagyok arra, hogy megkapjam, amit akarok. A megbocsátás nem egyszeri esemény, ez egy folyamatos folyamat, és minden egyes apró feloldás megkönnyebbülést és új lehetőséget hoz a növekedésre. Bámulatos látni, hogy ez a gyakorlat nem csak az életemet, hanem azt is, ahogyan a körülöttem lévő világgal érintkezem, átalakítja. Tanúvallomások és eredmények. Amikor először kezdtem el foglalkozni Louise Hay tanításaival, szkeptikus voltam. Végül is, hogyan tudná néhány megerősítés és mentalitásbeli változás valóban átalakítani valakinek az életét? De ahogy egyre mélyebbre merültem, rájöttem, hogy rengeteg tapasztalat áll rendelkezésemre azoktól az emberektől, akik már végigjárták ezt az utat. Egy barátom például mindig is szorongással küzdött. Miután elkezdte gyakorolni a Louise által ajánlott napi megerősítéseket,
fokozatos változást tapasztalt. Nem volt azonnali, de idővel könnyebbnek és magabiztosabbnak érezte magát. A szorongás időről időre még mindig megjelent, de most már tudta, hogyan kezelje, és ez nagy előrelépés volt. Egy másik történet, amely megérintett, egy férfié volt, aki elvesztette a munkáját, és az önkritika és a kétségbeesés spiráljában találta magát. Ekkor úgy döntött, hogy meghallgatja Louise Hay hanganyagát a manifestációról, és elkezdte alkalmazni az önmegerősítő technikákat. Idővel elkezdte elhinni, hogy megérdemel egy olyan munkát, amely kielégíti őt. Nem csak új munkát talált, hanem olyat is, amely valóban boldoggá tette. Azt mondta, a kulcs az volt, hogy megváltoztatta a belső narratíváját arról, hogy mit érdemel az életben. Az átalakulás olyan jelentős volt, hogy el sem tudta képzelni, hogy visszatérjen a korábbi negatív gondolkodásmódjához. Egy támogatócsoportban, ahol részt vettem, találkoztam egy nővel, aki krónikus egészségügyi problémákkal küzdött. Úgy érezte, hogy a fájdalom és a frusztráció körforgásában ragadt, de elkezdett megerősítéseket használni és az elme és a test közötti kapcsolatra összpontosítani, ahogy Louise javasolja. A változás nem csak fizikai volt. Kezdte felismerni, hogy az egészségével kapcsolatos korlátozó hiedelmei valójában hozzájárultak az állapotához. Idővel a tünetei javulni kezdtek, és nem csak fizikai gyógyulásról, hanem érzelmi és lelki megújulásról is beszámolt. Élénkebbnek érezte magát, mint valaha, és ez ragályos volt. És hogyan is ne említhetnénk meg egy fiatalember bizonyságtételét, aki bizonytalannak érezte magát a kapcsolatokban. Úgy döntött, hogy önbizalmának növelése érdekében vizualizációs és önmegerősítő technikákat alkalmaz. Idővel elkezdte vonzani a pozitív embereket az életébe. Engem az fogott meg leginkább, amikor azt mondta, hogy az igazi változás akkor következett be, amikor elkezdte szeretni és tisztelni önmagát. Rájött, hogy azzal, hogy megváltoztatta az önmagáról alkotott képét, a körülötte lévő emberek is megváltoztatták azt, ahogyan őt látják. Ez a történet elgondolkodtatott arról, hogy gyakran külső megerősítést keresünk, holott a változás valójában belülről indul. Ezek a történetek, amelyeket hallottam és megosztottam, arra engednek következtetni, hogy Louise Hay módszerei valóban képesek változást hozni az emberek életében. Mindegyik történet egyedi, de egy közös elemük van. Az átalakulás, amely akkor következik be, amikor úgy döntünk, hogy megváltoztatjuk a gondolatainkat és a meggyőződéseinket. És ez a változás nehéznek tűnhet, de teljesen lehetséges, amint azt a tanúságtételek, amelyekkel találkoztam, bizonyítják. Mindegyikük bizonyíték arra, hogy az azonnali megnyilvánulás nem csak elmélet. Ez egy olyan gyakorlat, amely kézzelfogható és jelentős eredményekhez vezethet. És tessék, szeretteim! Most, hogy felfedeztük Louise Hay hihetetlen módszerét az azonnali manifestációra, mit szólnátok egy kis elmélkedéshez? Képzeld el egy pillanatra, hogy hatalmadban áll egy szempillantás alatt átalakítani a valóságodat. Milyen érzés lenne tudni, hogy minden gondolat, minden megerősítés egy mag, amit elültetsz életed kertjében. Látod, az igazi varázslat akkor történik, amikor úgy döntünk, hogy cselekszünk. És szeretném, ha elgondolkodnátok, mit szeretnétek valójában manifestálni. Egy új munkát? Szerelmet? Jólétet? Most képzeld el tisztán, és érezd az izgalmat, hogy már el is érted. Ne feledd, a rezgésed a kulcs. Mi lenne, ha most azonnal elkezdenéd? Vegyél elő egy darab papírt, és írd le a szándékaidat. Tegye ezt szeretettel és hálával. És mielőtt bezárnám, mondd el a hozzászólásokban, mi a legnagyobb nehézséged abban, hogy manifestáld, amit szeretnél. Osszuk meg tapasztalatainkat, és támogassuk egymást ezen az úton. Ja, és ha tetszett ez a videó, ne felejtsd el lájkolni és feliratkozni. Így nem maradsz le semmiről a vonzás csodálatos törvényéről. Együtt egy erőteljes közösséget hozunk létre. Találkozunk a következő videóban.